Meteor barlang. Az Alsóhegy Bódvavölgy felé eső letörésében a kisvizes töbör rejti a térség legjelentősebb víznyelő barlangját, a Meteor barlangot. A sziklafal tövében nyíló időszakosan aktív nyelő bontását 1961 nyarán Dénes György irányításával a Vörös Meteor barlangkutató szakosztály tagjai kezdték el. Egyhetes kemény munka után augusztus 6-án az első bejárók útját a hatalmas kőtömbök között már semmi sem akadályozta, egészen addig, míg egy 10 méter mélységet meghaladó aknához nem értek. A következő napokban a szomszédos nyelőben dolgozó brigád tagjaival együtt függőleges szakaszokba hágcsót szereltek be, melynek segítségével egy monumentális terembe jutottak, amit hatalmas cseppkő oszlopairól Titánok csarnokának neveztek el. Mintegy fél kilométer hosszúságban bejárt rendszer továbbtárását november 4-9-e között folytatták. A Titánok csarnokából kiindulva sikerült egy tágas hasadékba leereszkedni, ahol egy cseppkőképződményekben rendkívül gazdag folyosóban közel 50 métert haladtak előre, amikor egy újabb függőleges szakasz megállásra kényszerítette őket. A kutatás meggyorsítása érdekében 1962. január 29-e és február 3-a között 120 órás föld alatti expedíciót szerveztek. A novemberben be nem járt függőleges szakaszokon agyagos, leereszkedve elérték a járat agyagos aljú kb. -155 méteren lévő mélypontját. Ezzel a Pénzpataki víznyelőt -150 méter, megelőzve a Meteor hazánk legmélyebb barlangja lett, de ma már csak a 13. helyet foglalja el.
Továbbiakban a táborok és a hétvégi leszállások alkalmával a kisebb feltárások mellett járattágítási és biztosítási munkálatokat végeztek a kutatók. A barlang hossza 1963-ra már elérte az 1 kilométert. A Meteor-barlang helyenként omladékos járatai középső triász Wettgensteini mészkőben és felső triász hallstatti mészkőben alakultak ki, amiben több helyen becsipődött permi evaporitos összlet látható. A rendszer két nagy részből áll. Az első 1/3 kitevő a bejárattól az első aknáig terjedő szakasz széles, nem túl magas omladékos ajzatú, helyenként cseppkövekkel díszített fiatalabb járatok jellemzik. Többnyire egységesen dél-délkelet felé lejtő teremláncok Majmos, Omladék, Ferde, Nagyterem, felső végei a bejárati víznyelőtöbörrel közvetlen hidrológiai kapcsolatban vannak. Ezek a nyelőpontok azonban már teljesen eltömödtek, és nyomuk a felszínen sem található. A beszivárgó vizek a mélyebb részek felé törmelék között csortogálva folynak mind jobban össze.
első omladékzónát a tölcsérszerűen egyesülő járat függőleges lépcsőkből álló összekötő szakasszal zárja le. Az első akna szárkőbe vágódott 8 méteres letörésénél a csapadékosabb időszakokban vízesést alkotva hull alá a víz. Ez a keskeny, de magas folyosó egy kisebb letörés után kissé ellaposodik, és eléri a 10 méter mély második aknát. A rendszerint permetező vízesés vezet be a barlang további 2/3-át kitevő Titánok csarnokába, ami az ország második legnagyobb barlangterme. A 110 méter hosszú, 20-30 méter széles, egybefüggő, de jól tagolható terem legnagyobb, 10-15 méter magas névadó cseppkőoszlopai az észak-északkeleti részen található. A Titánok körül leírhatatlanul változatos a cseppkőlefolyások, zászlók, medencék, szín- és formagazdagsága. Az igéző látványt az álló, függő és szalmacseppkövek, valamint a heliktitek tömeges megjelenése fokozza. Terem déli egyharmadát, lapos terem, egy ősi omlás mennyezetről leszakadt, hatalmas lejtő szikla felszíne alkotja. Ez a hasadékokkal szabdalt, függőleges törésekkel körülvett óriási kőzetblokk valószínűleg maga alá temetett egy cseppkőképződményekben gazdag szintet.
A nyers sziklafelszínt vékony körtörmelékek borítják, felette a mennyezet több négyzetméteres felületen heliktit füzérek ágas-bogas csokrait díszítik. Újabb, 10 méteres eséssel egy alsó, keskeny járban mélyített magának önálló patakmedret. Ez a lapos terem alá tart, és néhány kisebb letörés után -121 méternél a bemosódott híg üledékben szivárog el. A legmélyebb 127 méteres pontot a terem északkeleti részén lehet elérni. Egy hasadékban két kisebb, 8-10 méter akna vezet. A járatnak nevet adó agyagos ajzatú cseppkövekkel díszített terembe. A barlang geológiai vizsgálatát a feltárásban aktívan résztvevő Szentes György már a bejutást követő években elvégezte. A hidrológiai összefüggéseknek felderítését először 1961 nyarán kísérelték meg a kutatók, amikor is a Titánok csarnokának mélypontján 1,5 kg fluoreszcencinnel megfestették a patakot, de ez a számításba vehető források egyikében sem jelent meg. 1964 tavaszán azonban sikerült kimutatni a barlang és az attól 1790 méter távolságra 237 méterrel mélyebb szinten fakadó Vecsen-forrás közötti kapcsolatot. Az azóta eltelt időszakban mindkét irányból végzett feltáró kutatások ellenére ember által is járaton méretű összeköttetés megismerésére nem került sor. A karsztvízszinten elhelyezkedő, feltételezett patakos járat eléréséhez még legalább 100 méterrel kell mélyebbre jutni.